Jen. Sziasztok, Matilda vagyok, és a mai videó egy barangolás Ázsiában videó lesz. Sikerült kimondanom azt, hogy Ázsiában? Szóval barangolás Ázsiában videó lesz. Valószínűleg már kiment az a videó, amiben említettem, hogy kaptam két darab mesekönyvet a Napkút kiadótól, amik törökök voltak, mind a kettő török mesekönyv volt, ezt akartam ebből kihozni. És hát ezért úgy gondoltam, hogy egy kap egy európai részt, egy kap egy ázsiai részt, mivel Törökországnak körülbelül 3%-nyi területe európai, és hát gyakorlatilag rajta van mindkét kontinensen, úgyhogy. Úgyhogy most ez így lesz. Most ezt így fogom csinálni, hogy Törökországhoz mindkét, vagy egy mindkét kontinenshez megy török szerző. Így alapból is a majos kihívásnál az Európához is elfogadom a török szerzőt. Meg ha lenne ázsiai, ahhoz is elfogadnám, de ezt még nem tudtam elindítani sajnálatos módon, úgyhogy igen. Szóval, a mai könyvünk nem más lesz, mint Csingisz kalandjai a nappal Nur Icezü-től. Most elfelejtettem megnézni, pedig a múltkor pont eszembe jutott. Szóval ez a színes kis kötet, megmutattam közelebbről, nem tudom, átfókuszál-e, néha nem szeret. Ez is egy, hát nem ez is, de ez egy nagyon rövidke kis mesekönyv, mint ahogy lehet látni. Elég vékonyka, tele van illusztrációkkal. Igazából maga a sztori az az, hogy van ez a szereplőnk, Csingiz, a címszereplőnk, és ő összebarátkozik a nappal. Igen. Egyébként ez egy, hogyha belegondol az ember, ez egy nagyon aranyos elképzelés, hogy valaki ténylegesen barátságot köt a nappal, ami gyakorlatilag a létezésünk alapvető dolga, hogy a napunk így van. Különböző kis epizódokon keresztül, mert igazából annyira nem összefüggőek a történetek, nyerünk betekintést ebbe a barátságba, illetőleg ilyen mindenféle tanulságos kis dolgok történnek a különböző kis részekben. Van benne szó barátságról, van benne szó arról, hogy legyünk elégedettek azzal, amink van, és ne akarjunk többet. Van róla szó környezetvédelemről, ami tök jó pont, tehát hogy azért ez egy gyerekkönyv, és ugye ezzel a nappal kapcsolatban tök jól be van hozva a környezetvédelem fontossága. Van benne szó elfogadásról is. Igaz, hogy elég burkoltan, de azért az a rész az nekem olyan volt, így mikor megláttam, hogy mondom, wow, azért egy gyerekkönyvbe, ráadásul egy 2002-es, mert ennek az eredeti verziója, az eredeti török verziója 2002-es kiadású. Van szó ilyenről, ami így meglepett a könyv végén, és teljes természetességgel volt benne. Családról is van benne szó, szóval mindenféle ilyen kis hétköznapi dolgokról igazából, de hogy ilyen nagyon aranyos köntösbe csomagolva. És hát ugye a gyerekkönyveknek mindig az szokott lenni a lényeg az ilyen kisebb gyerekeknek való könyveknek, hogy valami tanulságot adjon a kisgyerekeknek olvasás közben, de hogy ne olyan telibe megmondjuk azért. Tehát hogy ilyen jó dolgok szoktak lenni. Ezért is szeretek néha mesekönyveket olvasni. Tehát jó mesekönyvet olvasni, meg olyan jó érzés néha. Úgyhogy igen, nagyjából egyébként erről szól ez a kis kötetecske, nehéz erről bővebben beszélni, vannak benne tényleg aranyos illusztrációk is, jó nagy betű típussal van írva, meg ilyen tök jó strapabírónak tűnik amúgy ez is. Szóval igen, ezt hozom így barangolás Ázsiában török szerzőnek, és nagyon szépen köszönöm még egyszer a Napkút kiadónak, hogy elküldték ezt a kis kötetet. Nekem abszolút pozitív csalódás volt, így először nem tudtam, mire számít, csak aztán a végére úgy voltam vele, hogy ez egy teljesen jó kis mesekönyv, úgyhogy igen. Most nagyon sok barangolásos videó lesz a csatornán, erre készítek föl. Viszont én ezeket nagyon szeretem csinálni, mert mégsem olyan tucat dolgok, mármint így a koncept. Nyilván ezek is csak sima könyvértékelések, de nem olyan tucat, mert van egy központi témájam, hogy ez a olvasunk más szerzőktől, nem csak azoktól, amiktől általában szoktunk, azaz USA, brit, meg magyar. Ezen kívül így jó, néha mást is. És én ezt szeretem csinálni, úgyhogy ez teljes mértékben megmarad, pedig igazából ezek a videók azok, amik a legkevesebb nézettséget kapják.
De nem baj, ezzel együtt fogok tudni élni. Mert szeretem ezeket a videókat csinálni, és fontosnak tartom. Na igen, úgyhogy akkor ez volt a második törökországos mesekönyv, ezelőtt elvileg kimegy egy másik is, vagy kiment már egy másik is. Kicsit össze vagyok zavarodva, mert föl van véve egy csomó videóm, és még nem dolgoztam ki, hogy melyik mikor megy ki. Na jó van, tényleg abba hagyom a beszédet. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!